Ebben a videóban az élek pontos méretre állítása funkciót mutatom be. Ide szeretnék egy pontos méretű lyukat a lépcsőház lépcsőjének, így gondoltam bemutatom ezt a funkciót. Ha bármi kérdésed lesz, nyugodtan írd meg kommentben. Javaslom, hogy add hozzá ezt a funkciót a gyors kedvencek menühöz, jobb gomba funkcióra és add to the favorites. Ezután gyorsabban eléred a Q gomb megnyomásával. Bármi funkciót hozzáadhatsz. Köszönöm, hogy megnézted, és szívesen, ha hasznos volt az infó. Utóbbi esetben ne felejts el lájkolni, azzal segíted a munkám, hogy egyre több és jobb videón dolgozhassak.